meg megtapsolnátok titeket. Hogy senkit nem vitt el az utolsó metró, szerintem igen. Köszönjük szépen a személyek nevében. Jó, de az utolsó esti metró, hát ha belefér majd... Jó, akkor mondjuk el, hogy... Igen, hogy ki van a döntőben, mondjuk el. Végül 6. Tehát nem 5. Nem 5, hanem 6. Döntősünk lett, mert hogy pont egyenlőség lett. Tovább jutott Horváth Kristóf színész Bob. A Basz Péter. A Lagoda Robi. A Simon Márton. A Csillagszipán Zoltán. És a Bárány Bence. A Sűrja helyén. Köszönjük szépen, szintén még mindig felkészülve, és már megyünk tovább. Még keményebb a helyzet, érzékelitek, hogy ez egy nagyon számít, nem csak a közönség szavazásnál, hogy milyen reakciót adtok, milyen visszajelzést adtok, hanem közben is. Tehát azért a zsűri figyel arra, hogy ti hogyan reagáltok a szlemmerek előadására. Igen? Jöhetek? Mondhatok? Bárány Bence kezdi a második fordulót. Századunk egyházává, a felső oktatás lett. Ha jól végzed a dolgot, fiam, magad is istenné lehetsz. Hát, akkor fohászkodjunk intézményhez, meghívlak egy misére. De a felcseperedőben lévő jövő értelmisége nem biztos, hogy én vagyok, ha az értelem papírfüggő. Ki mondta, hogy a sok diplomás nem egy szimpla papírgyűjtő? Jót akar, így sorban áll, és éppen ezzel hibázik, mert tömeggyártott termékeknél többet ér, hiányzik. Az egész társadalom egy tömeggyilkos körmenet, egymás szájában taposó vállalati környezet egy disznótoros elrettentő példa lehetne. Miért töltenik ember most a saját belembe? Ha kishal vagyok, úgyis egy nagyobb vadállat nyer. Elviekben jól lakunk, de mégis engem zaválnak fel. Az óráválás reményében kész akarva törbedölni, plafonnal a fejek fölött nem is nehéz csúcsra törni. De mi van, ha a felhők fölött én vagyok épp? Elhalványult frázis már a csillagos ég. A határtalan tájak a nagy többséget elrettentik. De ha minden egyes sikeremmel nő a farkam egy-egy centit, hajtom a végtelent, ha kérdezik, hogy mi újság vagy, sosem leszek elégedett, mert a férfiú hiúság hajt. Mindig egyel előre, hogy épüljön a karakterem. Az A4-ös papíron a nevem egyen nagyobb legyen, akit önerőből lelövök meg, lankatfasszal haragszik, mert van, amiből sosem elég, és ezt tapasztalva gyarapszik. Minek már a megírt keret, ha egyszer egyre feljebb lépek, saját elmém tárja fel a rendszer ellen felvett élet, az agyverőben megtett séták flipperőbe kilőnek, úttörésen tekinteni elfecsérelt időnek letargia. Marmozni a végtelen sor végén, a mindenható borozgatva röhög saját képén, én meg hátba vágom. Megkínál, mert gyeptidlen egy gaz maradtam. Megmutatom, hogyan leszek mankó nélkül halhatatlan. A sajtburger húspogácsája, fritőzelőtt olyan, mint egy fagyott albínó hulla feldarabolt karja, amit tévedésből a krematórium helyett hozzánk szállítottak, de az üzletvezető becsülendően empatikusan csak legyintett egyet a halottas kocsisofőrnek, majd hús-hús alapon átvette az árut, mondván ezek úgyis megesznek minden szart. A kövér munkatársom mindig csöppen izzadság a burgerbe. Az elmúlt hónapban 3-an lettek diabéteszesek a túlzott fagylatfogyasztás miatt. Tegnap a Big Mac Sauce kimarta az alumíniumerét és saját lábon távozott. Üdvít nálunk, vitathatok. Szénhidrát, az kéne mi? Anyád, apád otthonon meg vigyorogva nézheti, hogy a nyelvtanára kapott pénzt, a gyors kajára vered el, meg elég állsz nyavarogni alternatív tervekkel. Hát nevezd maga művésznek, azt meglátjuk, hogy bedőlnek-e. Az önmegvalósítás csak a lustaságot fedő neve. Aki kitűnik a tömegből, még nem biztos, hogy sokra viszi, de te vágyálmokban tételzetett pici-pici-lipsitini. Biztos sikersztori leszel. Te vagy a modern hippi rengeteg. Tagadd meg, amit sok munkával teremtettek meg neked, hogy ihletetten dögölj ilyen lézengve szoros utcán. Volt egy saját gondolatod, és már szimplatban gondolkoztál. Most homár tolnak elénk, te meg csak ezen a szaron élsz. Ketchup, most majonéz.
Egyből tudják, tapsoljuk meg az amibát megint. Most megyünk vissza, hogyha még egyszer a bajnok nevét mondom. Horváth Kristóf színész volt. 1, 2, H, 4, 5, 6. 1, 2, H, 4, 5, 6. Tá, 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 ti, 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 tá, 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 ti, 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 tá, tá. Ez nem szöveg, hanem cselekvés. És én például tartozom egy vallomással. Egy szélhámos vagyok. Itt nincs is semmiféle kockázat, mert bár a mélység az valódi, én tudok repülni. Badabum! Erre a Zsolti felvette a szemüvegét, hogy akkor mi legyen most azzal? Mi legyen ezzel? Tehát azt gondoljuk át, igen. Jó, akkor Horváth Kristóf színész Bognak számoljuk vissza, hogy 3. Jó, a legrosszabb az egy 8,4. 8,4. 8,1. Akkor 9,1 volt most. Ja, bocsánat, 9,1, bocsánat. Meg vagytok csajok, mert Teljesen összezavart a Kristóf. 9,1. aztán 9,8 és 9,9. Így van. Nem volt 8,1. Csile István Zoltán! Szia, Csépé vagyok. Hallasz? Mióta nem vagy itthon, nem tudok aludni. Most is felkeltem, és azokra a nyakra gondolok, amikor még azt hittem, hogy ha az ablaknál gyújtok rá, akkor annak nem lesz szaga. Pedig mindennek maradt szaga. Az itt maradt kabátodnak például még most is kínai szaga van. A zsebében régi mozijegyan, dupla szárnyú, pedig kurvára nincs a városban egyetlen kínai büfé sem, és mióta felgyújtották, a mozi zárva tart. A romokat a koromat a romok engem, meg az életre állított csöndek borítanak. Élesre állított szimmetrikus zenék, életre állított csöndet vonítanak, mert itt semmi se rendezett, itt minden szerteszét. Itt semmi se rendezett, itt minden szerteszét lett. Én nem szeretlek már, csak valahogy oda vagyok, érted? Mióta nem vagy itthon, csak éjszaka zárom az ajtót. Néha így éppen olyan, mintha indulnék, de megint csak úgy csinálok. Most arra gondolok, hogy ha lenne egy fiókos medálom, akkor fél órán belül el tudnám hagyni veled az országot. Csak cián legyen kéznél, meg hasis, meg betalin. A tűbit úgysem kívül, úgysem a nyakakban viszem, meg az a rovarcsípés elleni fehér kerülcsöve, hát az mindenképp legyen, meg egy kis gangsterrel, tudod, már csak úgy egymást oltogatni. Hát tőlem senki se féljen, kész a leltár, bitch, tele a platni. Most meg arra gondolom, ülök a remegés polcain, hogy a fájszárú párbeszédek, horzsoló igék mögötti villás retinadobokban, igen, azokban még tudok hinni. Igaz, már egyre ritkábban, de néhány Zsoltártól azért még most is gyorsan feláll. Én oda vagyok érted, de nem szeretlek már. Én oda vagyok érted, de nem szeretlek már, mert mióta nem vagy itthon, arra gondolok, hogy anyád mit szólna ehhez, meg mit szól majd a katolikus béközép, hogy meccs után minden állat szomorú esti kisközért, utána minden állat szomorú díszvasárnap. Tudod, mi lenne állat, baszod? Mondjuk, hogyha megjönnél, mondjuk, hogyha itt lennél. Most meg arra gondolok, hogy mikor írunk, az ág zöld, az ég tiszta. Mondtam már, hogy post coitum omne animal triste. Nem megmondtam, hogy post coitum omne animal triste, meg hogy a csöndtől való távozás után hangot nem adunk vissza. Apám van. Nincsen aprom, se anyám, de tényleg szeretnék. Isten engem úgyse. Ja, bocs, Istenem sincs. Mondjuk, lehet még. Te nem vagy itt. A szemfedőn foszlik a hazámat, éppen Európa közepére szaradom. Ja, szeretem. Mióta nem vagy itthon, kikapcsolták az internetet, mert baszlunk befizetni, ugye? Tejképernyőben oldás, biblikus keresőszavak, hogy Team Facial Caption. Hogyan kell boldognak lenni? Cream pie, Meerlicht,
És így tovább. Aztán még egy utolsó. Hol találok olcsó bútorozatlan, jól felfűthető kis manzárszobát? Most meg arra gondolok, hogy végre talán ma kiderül majd, mire végzek, hogy van-e tényleg meccéspontja ezeknek a szimmetrikus zenéknek. Azt értem, hogy bár oda vagyok érted, de nem szeretlek már, de tényleg, ha oda vagyok érted, de nem szeretlek már, de ha nem szeretlek már, ha nem szeretlek már, ha nem szeretlek már, akkor mégis miért vagyok még mindig úgy odaérted? Köszönöm. A végére összehangolódott a zsűri, van egy 9,5-ös. És 4 darab 9,7-es, 10 Zoltán. Simon Látor. Életemben először és utoljára 1997-ben voltam Mikulás. 13 évesen a Batonyai Kisegítőiskola alsó tagozatában. Nagy darab, kolavén, zavaros fejű kisfiú a 90-es évek, mint egy vödörményén. Megmondták, hol legyek és mikor. Ott aztán rámadtak egy álszakát, egy piros köpenyt és egy Mikulás sapkát, és beültettek egy terembe, ahol a köszöntés, ajándékoztás, sika, kassa, léc, ez volt a feladatom, ez egy hülyének is menne. Valószínűleg ezért bíztak rám. És igen, a kisegítő iskola többségében itt is azt jelentette, hogy kilátástalan helyzetű, szegény és problémás gyerekek gyűjtőhelye, akikről gyakorlatilag lemondtak. Akik még egy darabig a gyivire tartoznak, aztán már maximum a KSH-ra. Egy csapat 8 év körüli kislány és kisfiú, koszos, sokatszor örökölt rikítókék, pulóverek, mosdatlanság szaga, reklámgolyóstollak, pokémonos csomagolópapír. Olyan volt ez az osztály, mint egy félrúlt Tesco-s májkrém, amit a kuka mellett vettem. És valahol itt lehetett a probléma, mert 13 évesen az ember azért már nem hülye. Előttem volt a cetli, amit a tanárnő írt, csak fel kellett volna olvassam. Na hát ezt zsebre tettem. Vettem egy nagy levegőt. És beszélni kezdtem. Nem tudom pontosan, mit akartam mondani. Próbáltam játszani a szerepem, próbáltam okos lenni, bár éreztem, hogy olyan dolgokról beszélek, amikhez nem értek. Hogy valószínűleg egy csomó mindenben nincs is igazam. Tudtam, hogy ez az egész úgy, ahogy van, felesleges, értelmetlen, oda nem illő, hogy itt valami kurva nagy baj van, aminél nem tudok segíteni. Tenni kéne valamit, de mégis mit? Egyre jobban belezavarodva, egyre kétségben esettebben mondtam a magamét, egyre szárazabb szájjal egy idő után már belekeverve Isten, hazát, családot, mert nem, akkoriban még nem, akkoriban még nem, akkoriban még nem kerülgetett pánikroham, sírás vagy hányinger, hogyha ezek szóba kerültek. És az arcom egyre jobban égett az álszakál alatt, fulladni, szédülni kezdtem, mintha egy láthatatlan peremen, mintha egy gödör fölött állnék. És bár nyilvánvaló, bár egyre nyilvánvalóbb volt, hogy nem tudok sem megoldásokat, sem segíteni, sem semmit. Egy pillanatig úgy tűnt, hogy amíg beszélek, mintha egy kicsit kevésbé fellénk. És nem történt semmi. Nem jutottak ki falvakat, se népcsoportokat, nem végeztek ki senkit, nem mosott el városokat az özönvíz, nem roppant meg a demokrácia gerince, nem került válságba az európai civilizáció. Nem történt semmi. Csak azt hittem, hogy segítek. De nem segítettem. Aztán a tanárnő félbeszakított. Megtörtént az ajándékoztás, hazazavartak. Nyilván ennyi volt az egész, csak ha ez néha elalvás előtt vagy ébredés után eszembe jut még mindig, mintha rajta menne a sapka, a köpeny, az álszakám, még mindig lángban áll a szem, lángban áll a fül, lángban áll az orr, lángban áll a száj. Minden lángban áll. Szerzetesek, értitek már? Minden lángban áll. Mindenki az amivel. Bass Péter! Tegnap kikosorozott egy lány. Azt mondta, nem tudlak elfogadni párodnak, mert látszik rajtad, hogy nem tudod, mi az a küzdelem. Ez komoly.
Azóta gondolkozom, mit kellett volna visszaírnom. Akkor további szép napot. Vagy köszönöm, hogy kifejtetted kiváló következtetésedet. Esetleg Eszterházit idézni, hogy bassza szájba telibe a kurva élet. Mert vegyük sorba, mit lehet elfogadni. Kölcsönt, adományt, alamizsnát, hibát, félrelépést, részvétet, vereséget, párt. Úgy éreztem magam, mint akinek ellopták a telefonját, utolérje a tolvajt és áll, hogy akkor most mi a fasz mondjon. Bocs haver, visszaadnád a mobilon, fel kellene hívnom a rendőrséget. Mert mit jelent küzdeni? Hajnali 4-kor a konyhaköménybe találni egy full doboz sört, ami tele van csikkel és fenékig. Vagy ha valaki 8 randi, 10 óra telefonbeszélgetés, 37 SMS és 2745 enter után azt mondja, hogy nem tudod, mit jelent küzdeni, akkor lehet, hogy mégiscsak az Eszterházi idézetet kellett volna választanom. Mert a küzdelem nem kiszámítható. A 10 milliószor ablaküvegnek csapódott légynek, aki addig eszegeti a sarokba kiszort fehérjeport, amíg egyszer csak arra nem ébred a 2 méteres kigyúrt férfi ideálod, hogy zivatarként esik szilánkokra az ablaküvege. Mondd, hogy nem tudja, mit jelent küzdeni. A küzdelem nem magányos, mert az újra meg újra eldekkelt, majd újra meg újra meggyújtott szívű embernek, aki csak arra vigyáz, hogy soha ne keseredjen meg, mondd, hogy nem tudja, mit jelent küzdeni. A küzdelem nem másokkal törődik. Látni egy hajléktalant az utcán, egy alkoholistát a kocsmában, egy magányos férfit az őszi fák között, és azt mondani rá, hogy azért, mert nem tudja, mit jelent küzdeni, az hazugság. Indokot keresni, hogy miért nem, gyávaság. Mert a nemet nem kell megmagyarázni. A nem a te hibád, a nem az én hibám. A nem, az nem. Szóval hadd adjak egy tanácsot. Ha legközelebb kikosorozol egy srácot, mondj neki annyit, hogy nem vagy az esetem. Elérkeztünk arra a pillanatra, amikor Magyarország jobban teljesít, én úgy látom. És hogy a Paspeti után a Felvidék is jobban teljesít. Üzenem Takács Daninak. Rendőr lettél, Danikám! Avagy gazdálkodj okosan az én pénzemtől. Szép az élet, ne szépítsük, rendőr lettél, Dani. Az életed nem személyes, nem is általános, inkább csak olyan közösséges. Rendezetten arra rajtad az adó. Mosolyogtalan elveszett juttatásaim és a szemed helyén villogó százalékjelek is már leraktak az oly kevés, még megmaradt IQ pupilláid. Egyre túlképzettebb a testtartásod, Dani. Arra járásról még messziről is kicsit él. Műveld. Távolról meg, mint a zacos kávé árvizében úszkáló olcsó fankos lehelet, Dani, bazd meg. Olyan nehéz kimondani, hogy most te engem büntetsz. Engem, aki egyetlen értelmes szókapcsolatként voltam gyermekkori magányokban. Engem, aki neked lelked mocskának pöcegötre voltam. Engem büntetsz, aki minden vállalható emberi szakaszokban őszintén mondta neked, Dani, ez így nem megy. Még hülyének leszel, így rendőrnek is hülye leszel. Mint ha nem lettünk volna pattársak. Mint ha nem emlékeznél oly élénken arra a szegény nyomorú Dugovics Titusra. Akire volt pofád azt mondani egy történelem órán, hogy egy orosz katona. Az utolsó hererázó izmommal fogtam vissza magamba a szart is, és gondoltam, hogy a gyerek nem lesz egy történész. De ott van a biológia, de ott is a rákcsáló kalosztályát, Dani. Emlékszel? Anyád volt kénytelen megoldani, hogy minden évben megmaradj pattársnak mellettem. Most megszolgálni és vétani. És védesz, hirtelen olyan vagy, mint egy vakorgász, aki egy Trabanton alva az árójelből kérdez. Érted, Anikám, mert én nem érted. Te saját magadat szolgálva, saját magadtól véded a népet. Te vagy az, akinek a hadszere bűnözőket értek, kinek bárkitől fontosabb az én huszasom, és kinek a nyugdíjpénz már kurvára gyermekkori ártalom. Dani, te nyúl vagy te! Doktori
képzésetek gumibotot élet, de hagyjuk, Dani, nincs harag, büntes. Mindenkit büntes. De akkor mindenkit mindenért és mindenkiért. Értem büntes, ellenem védj. Szólíts a nevemen, majd szólíts a nevemben. Miattam is védj, ellenem is büntes, Dani. De nem késő, már mi hatalmasat almodni. Emberként kereket, kerékbilincset oldani. A majd alázattal felmondani. Elvileg utoljára számolunk vissza, úgyhogy 3! Lapod a Robi! 9,8! Most pedig mindjárt, de a zsűri fele. Zsűri fele, igaz? Jó. Most pedig, mielőtt megtudnátok, hogy ki a dobogós, a második, a harmadik, stb. Pion István, Szlávi Eszter és Krain Norbert érkezik hozzátok. Fogadjátok óriási szeretettel őket. Ahó. Itt van az előválogató zsűri? Mert én itt vagyok. Viszont Atlasz bírja nélkülem is. 31 éves vagyok, és nincsenek illúzióim. Mert belőlem valaki útra vált, útra a jobbik részem. Szóval hiába látom, hogy a világ nem fekete vagy fehér, tudom, hogy mégis az. Mert ha te állítod mérlegre a szavam, vagy több lesz, vagy kevesebb, mint amennyi abból valóban igaz. Valami vagy paradicsommadár, vagy szemét, amit fúj a szél. De ha bárkit erről kérdezek, az nem lát, nem hall, nem beszél. Mert látod, úgy repülsz, mintha nem lenne gravitáció. Hölgyeim és uraim, íme a kötöttségektől mentes planéta. Pedig nem vagy más, csak egy nyomornegyed ellen irányított, váron indítható szkvadrakéta. És mondd csak ki bátran, hogy 2-es számrendszerben számolni nem ér. Tök mindegy lesz, mert magadon kívül úgysem lehet senki sem fehér. Fekete-fehér, fekete-fehér, fekete-fehér. Szóval engem látsz? Én vagyok itt, nem te. Az én Istenem ezt a színpadot nekem teremtette. És amit én csinálok itt, az nem szentbeszéd. Hát jó lenne, ha méltóképpen köszöntenéd bennem a költészet Hajdú Péterét. Mert szép vagyok. Jó a kiállásom, ráadásul rímekben beszélek. Mire pedig ezt a mondatot befejezem, addigra az esti frisbee-ben, eltávolított szülőcsatornán keresztül is rohadtul költőien adok életet 3 hátrányos helyzetű tevének. Élőben. A hercegnők utánam pisilnek olajat, de miattam nem bukiznak és nem is kakálnak. Ráadásul miattam vannak esténként bűnös gondolatai számtalan hívő katolikus konzervatív anyának. Fekete-fehér. Na nem. Bármit. Az Isten szerelmére kérlek, csak ezt ne. Azt gondolod, hogy jössz a semmiből, felmászol ide és lehánysz erre a szent helyre? Itt tövis koszorúval ünneplünk egy csütörtöki früstükköt. Itt hamut szórunk, ha megjön a postás. Itt annyiszor bérmálkozunk, ahányszor kezet mosunk, és itt tömjén illatban nemzük utódainkat a kereszt alatt, ó magyar. Hiszen az Isten nyelvét beszéljük.
Hát értjük az égből alávukó tornádót, és értjük a benne örvénylő óceánt. Valamint értjük a körbe-körbe pörgő disznót is, amit Mekkánál ragadott el a szél, s röpítette egészen puszta Vámosig. A drága, töpörödött, röfögő izéka úgy csapkodott a kis szárnyaival, mint egy dagadék puttóke a tavaszi mező langy fuvallatában. És nem hiszed el, de értjük a légtornászokat is. Hiszen épp ésszel nem megy fel senki az égbe, ha csak nem normális. Ha csak nem normális. Mert épp ésszel te se írsz, el vagy szállva magadtól. Szóval az Isten nyelvét beszéljük. Milyen szép, ugye? Kár, hogy Isten nyelvét beszélő költőket csak a muszlimok ismernek. Mert te jössz és idehánysz a száddal, de ez egy arkangyali reverendában előadott halálmadárdal. Hát könyörögjünk az élőkért, akik már elmentek a vasboltba a keresztre feszítéshez 100-as szögért. És könyörögjünk azokért a holtakért, akiknek még életünkben igyekeztünk elmagyarázni, hogy ne menjenek házhoz a lófaszért. Fekete-fehér. Sötét az ég. Migránsok oppardon, menekültek sikolya veri fel az éjszakát. Odafentről a háttér hatalmak és a tudjuk kik bicsorgó koponyája nézve rád. És te azt mondod semmiennek, hogy fiú vagy. De azt válaszolja, fú, de tetszel. Közben az Unió plenáris ülésén a Shake című számra Angelat verkel. Reggel egy allakellemes oviban váratlanul atombomba robbant be, aki pedig nem érti, de néz, és ez látszik is rajta, az François Hollande. Fekete-fehér. És akkor arra gondoltam, hogy itt most már tényleg nagyon-nagyon nagy gáz van. Aztán egy gicses őszi reggelen kiderült, hogy Ferenc pápa ismét a házban. A meglepetéstől megint nem jutottam szóhoz, de azért megemlékeztünk édesanyánkról, akit Európának hívnak, és egy pillanat alatt 1000 évet öregedett. De megemlékeztünk édesapánkról is, Magyarországról, aki feldühödött bika képében hágja éppen tehetetlen édesanyánkat. Hogy a magyarok nagyasszonya, a rózsafüzér királynője, Istennek szent anyja, a boldogságos Szűz Mária bocsássa meg az ő bűneit. Fekete-fehér, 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 fekete-fehér. Szorozva 10-zel, az a kétszínűek 50 árnyalata. De végül, hogy is mondta Döglégy Ferenc pápa? Mindegy, hogy fekete vagy fehér, a golyó úgyis mindenkit el. Majdnem átment a Gárembiben, nem? Minden merülebb, mint szakmailag. Mérhetetlenül csalódott vagyok, de vagyis egész estét összefoglalni nagyon nehéz dolog, zsűrileg nagyon nehéz dolga van, meg minden ilyesmit el szoktunk ilyenkor mondani, de ami a legfontosabb része szerintem, hogy 25 emberből ilyen kis statisztikákat írogattam én fel, és nagyjából a fele olvassa és a fele mondja fejből, és a döntőben pedig a 6 emberből szintén a fele volt így, bár a Bobnak a szövege az könnyen megtanulható volt. Viszont mennyire szépen jött ki, hogy a Bas Petinek a második szövege került előre, és utána a küzdelemről szólt. Ez nekem nagyon tetszett. Egész estét most összefogni ennyi szöveg után szerintem borzasztóan nehéz. Mi viszont döntöttünk, a zsűri
külön díjasáról, azt most mondjam el, vagy előtt? Mondjad. Most. Olyan embert választottunk, aki egyébként, hogyha nem ment volna túl az időben, akkor bent lett volna a döntőben, és még egyszer mondhatok volna valamit. Még mindig talán ő az, aki a legmélyebben a szívéből és a lelkéből adja elő ezeket a szövegeket, és fejből adja elő. Ez rá is van írva, elég vicces, ő Tengler Gergely T. Tartsuk ki a harcot, hogy Madárvári felére színpadra! Az elején elmondtuk, hogy ki mit nyer, de szerintem mi sem emlékszünk rá. Elmondjuk, hogy TG nem menj sehova, maradj a színpadon velünk, hogy töltsük meg a teret. TG abban a szerencsés helyzetben van, hogy ő nyerte az önálló estet az Örkény István könyvesboltban, hogy figyeljétek majd, hogy ez még hozzá szerencsés. Jó! Aztán van nekünk közönségdíjasunk, de nem is egy, hanem 2. Mert hogy annyira szeretetek 2 embert, hogy pontosan ugyanannyi szavazatot adtatok 2 embernek, az mi durva? Hát az, most képzeld el, 2-en vannak, úgyhogy dupla tapsot kérnénk szépen Bas Petinek és Laboda Robinak! Bas Péter és Laboda Róbert mindketten a Slam Poetry Budapest Klubba éves bérletet nyertek, úgyhogy mindig találkoztatok velük, illetve Miksa Café ajándék kupon. Na, és amíg a zenekart megnézzük, hogy készültek-e eredményhirdetős zenével. Persze! Harmadik fejezetben 58 és 7 ponttal, harmadik helyezett. Ez jó, ez nagyon izgi. Simon Márton! Vagy a Good Food éves előfizetését, szerintem álmatlan éjszakái lesznek, hogy melyiket válassza. Na de, második helyezett. 59,2 ponttal. Már megint. A Laboda Robi. Nagykönyvek című könyveket nyerte, és aki az első helyezett lett ma este 59,4 ponttal. És szerintem nagyon meg fog lepődni, mert az előbb azt mondta neki a Marci, hogy te nyertél, papi, és mondta, hogy nem. A Bas Peti!
nem voltak, az összes bejutott slammernek, hogy készültek, az összes második körös slammernek. Hadd kérjek még egy tapsot Petrányi Zsoltnak, Babicki Tibornak és Süveg Márknak, plusz a két közönségben és zsűritagnak, az Amőba zenekarnak, a kiégő iszóknak, a Snackpark Budapest tábjának, a Balbrán Pati Huginak, Német Péter Szívnek, és nektek nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok, velünk tartsátok a jó szokásokat, és csütörtökön klub az Ankerben. Sziasztok!